játékhoz felkészülünk. Jocke, Rej, meghajolsz. Zsime! Fölállni nem szabad. Tej, 1, 2, 3. 1-0 a szamurájok csapatának, aki háttal ül a bordásfalnak. Rej, Zsime! Tej, 1, 2, 3. Kérem, hogy álljon ki ott az a szamuráj, aki lassan ment a helyére. Picit akadályozva voltál, de meg kell oldani. Figyelem, szamurájok csapata állásba föl. Tapsolják meg a ninják a szamurájokat, ők győztek. Emeljék föl a kezüket a győztesek.